Már csak pár pillanat is kezdődik a heti TV reggeli ébresztő műsora, a Pirkadat. Ön a Pirkadatot, Magyarország legújabb reggeli műsorát látja. Élőben a stúdióból jelentkezik Brajer Péter. A Pirkadat mai vendége... Ez már javában a Pirkadat Extra, és itt van velünk dr. Gurmai Zita, az MSZP európai nőpolitikus, a kezi csokolom. Szép jó reggelt, önnél már megindult a kampány. Habár én mindig kampányolom, tehát én azt gondolom, hogy szeretni kell az embereket, járni kell az országot, meg a világot, és akkor pontosan tudjuk, hogy ki mit gondol. Azt hiszem a pártjából ön az egyetlen, aki egész életében minden áldott nap kampányol, hol a szocialistákért, hol a testvérpártokért, hol Bagdadba, hol Kuala Lumpurral, önként egy nő, mindig az utcán a társaival együtt, és akkor nézzük ezt az egri bejátszást, Gurmai Zita Egerben járt. Nézzük, mi történt ott. Október a nyugdíjasok hónapja, a Magyar Szocialista Pártnak nagyon fontos Magyarországon élő összes nyugdíjas, és önök nyugdíjas asszonyok és férfiak pontosan tudják, hogy a Magyar Szocialista Párt törődik velük, önökkel, és megtaláltuk a megoldást, 10 pontban szedtük össze, hogy mire van szükség ahhoz, hogy valóban megváltozhasson az önök élete. Nagyon fontos az, ahogy ígértük, hogy visszaállítsuk a 13. havi nyugdíjat, hogy meg legyen emelve a nyugdíjminimum 50 ezer forintra, hogy a nyugdíjkorrekciós program az alacsony nyugdíjak felzárkóztatására megvalósulhasson, hogy 50%-kal tudjuk emelni az időskorúak járadékát, 65 év felett igenis járjon az ingyenes gyógyszer a krónikus betegeknek, az ápolási díjakat pedig minimum 80%-kal emelni kell, a közgyógyellátás pedig 50%-kal. Feloldjuk a nyugdíj melletti munkavégzés korlátozását, legyen esély önöknek arra, hogy nyugdíj mellett dolgozhassanak, és ne veszítsék el azt, amit keresnek. És tulajdonképpen itt már abba is hagyhatnánk a beszélgetést, hisz Gurmai Zita mindent elmondott, de október 13-a van is péntek, és a mai Pirkadatban szinte állandóan a nyugdíjasokról beszéltünk, ezért játszottuk be ezt is, ami még nem az igazi kampány, nem az igazi reklám, meg nem is kaptunk érte egy forintot se, úgyhogy még hirdetésnek sem mondható. Azt tessék nekem megmondani, hogy lesz ereje egész áprilisig, hogy már most az utcán van? Be fog dagadni a torka? Azt szeretném mondani, hogy egy hiteles politikus az a választópolgárokat szolgálja. Egy politikusnak az élete az semmi másról nem szól, mint szolgálatról. Ugye az én teremtem Európa időnként a világ, hiszen az ENSZ közgyűlésében vettem részt nem is olyan régen, ahol a női szerepek egyre fontosabbak, és az ENSZ főtitkár nagyon tisztességesen arról nyilatkozott, hogy a következő 10 évben nagyon jó lenne, ha mindenhol 50-50%-ban lennének a nők. De az ENSZ főtitkár nem járja a vidéket annyira, mint ön. De igen, ő a világot járja. Igen, de a vidékieket is meg tudja győzni a vidéki embereket, hogy előnybe kell részesíteni a nőket. Én a következőt gondolom, szemléletváltásra van szükség. Arra van szükség, hogy ebben a társadalomban, és akkor beszéljünk most a nyugdíjas nőkről, milyen egy nyugdíjas magyar nőnek az élete. Tulajdonképpen elveszíti a férjét, 15-20-25 évet egyedül él, és bezárkózik. Ez egy nagyon jelentős részére a magyar nőknek jellemző. Azért, mert nagyon kicsi a nyugdíja. És azt kell mondjam, igen, persze van az életet az éveknek a klubé. Tegnap találkoztam Orsós Évával is ezen a rendezvényen. 1000 klub van az országban, de ez nem elég. Mert sokkal több ilyen klubra lenne szükség, akik egyébként támogatást kapnak. Mi történik egy amerikai nyugdíjas nővel, aki elveszíti a férjét, piros nadrágba, hajóutakra, vagy járja pontosan a világot? Pontosan erről van szó. Tehát pontosan erről beszélgettünk tegnap ezen a rendezvényen, hogy mit csinál a magyar nyugdíjas, spórol, vagy készül a halára. És azt kell mondjam, hogy az a nő jár jól, akinek korán meghal a férje, mert annyira alacsony a nyugdíj, hogyha hozzáteszük az özvegyet. Ne halasszunk meg minket. De még egyszer mondom, én nem szeretném meghalasztani a férfiakat, én azt szeretném, hogy a férfiak legalább addig élnének, mint a nők. De ehhez bármennyire furcsa, pontosan arra van szükség, hogy a férfiakat sokkal jobban be tudjuk vonni a családi életbe. Mert az a probléma, hogy amikor egy férfi... Így van, mert a férfiak, amikor kikerülnek a munkaerőpiacról, nyugdíjasok lesznek, akkor hirtelen egy nagyon intenzív élet után jön a semmi tefés. Így van pontosan, és ebben nagyon sokan belehalnak. De akkor már minden megtesz, hisz ma már
nyugdíjas szövetkezeteket hoznak létre. Hát, és természetesen, mert annyira bölcsek, hogy a Magyar Szocialista Párt évek óta megtett javaslatát, most ők nyújtják be. Tehát azt kell mondjam, hogy a Fidesznek hihetetlen jó érzéke van ahhoz, hogy a felületet kezelje. Ha megnézzük, hogy mi történt, mindent megígért, és úgy csinál, mint egy adomány. A nyugdíj az nem adomány, az egy élet munkájának a gyümölcse. Tehát nagyon-nagon fontos. Szerintem az, hogy ne keverjük ezt gondolják. Össze. Nem, mert én azt gondolom, hogy azt a fajta... 13. lesz nyugdíjprémium, elérték a százalékokat, visszamenőleg kifizetik. De ez mind kommunikáció. Hogyha valóságban megnézzük, hogy tavaly mi történt. Orbán Viktor csinált egy showt, hogy megkapják a nyugdíjasok a pénzt. Ez nem egy könyöradomány, ez a nyugdíjasoknak járt. És van egy nagyon fontos dolog, amiről nem beszélünk. Miért tolódik ki a nyugdíjkorhatár? Azért, mert a 60-70-esek generációjának csak a 7%-a járt egyetemre, és 18-20-16 éves korában dolgozott. Kedves egészségére. Azok, akik viszont most egyetemre járnak, azok már nem csak 20-valahány évesen fejezik be, hanem jóval később. Tehát ahhoz, hogy eltartható maradjon a magyar lakosság, ez az kell, hogy mindenki tovább legyen a munkaerőpiacon. Tehát nincsen olyan szempontból változás, hogy mennyit vagyunk a munkaerőpiacon. Annyiban van változás, hogy kitolódik ez. És ha már a nőkről beszélünk... De az ön pártja a munkaerőpiacon való tartásnál a DAFKE a parlamentben, minthogyha a frissítést, minthogyha a régi bevált tagoktól meg szeretnének válni, és újakra... Én a következőt gondolom. Szerintem nézzük most a tényeket. Ma Magyarországon azzal, hogy a nyugdíj plafont eltörölték, gyakorlatilag vannak 20 000-es nyugdíjak, és vannak több milliós nyugdíjak. Tehát ez azt jelenti, hogy a nyugdíjkasszában több pénz nincsen, és ahogy az előbb elmondtam, miután jóval később mennek ma már nyugdíjba, így van pontosan, tehát ennek megfelelően jóval kevesebb van ebben a büdzsében, tehát ez a költségvetés nem feszíthető egy idő után. De tehát, lehet például differenciálni is, hogy ne legyen akkora. Persze lehet differenciálni, de most kérdezem én, hogy az a nyugdíjas, aki ledolgozta az életét, és szeretne még mellé dolgozni. Tegnap Egerben egy nagyon kedves úrral beszélgettem, aki elmondta, hogy 72 éves, a feleségével együtt a nyugdíja 120 000 nettó forint ennyit kapnak, és el kell menjen dolgozni ahhoz, hogy normálisan meg tudjanak érni. Nem szégyen az, hogy valaki végig dolgozza az egész életét, és nincsen tisztességes megélhetése? Tehát én igenis azt gondolom, és ez az egyik és nagyon világos... És be volt jelentve rendesen teljes fizetése? Így van, de most mit mondott a jelenlegi kormány, hogy vagy nyugdíjat kapsz, vagy dolgozol. Hát most kérem szépen. Ez már lassan nem így van. De én azt gondolom, hogy ez nagyon-nagyon sokáig így volt, és ez nagyon-nagyon sok nyugdíjas frusztrátra vált, és hogyha megkérdezi, ne csak az amerikai, beszéljünk csak a holland nyugdíjasról, akikkel egyébként még a Szépasszony völgyében tegnap találkoztam, akik ugyanannyi idősek, mint a magyar nyugdíjasok, de ők elhiszik magukról, hogy ez a szuper felnőttséget jelenti, a mi nyugdíjasaink pedig hogyha annyira jó lenne nekik, akkor nem költöznének át Magyarországra, mert itt jobban megtudnak, vesznek egy vidéki házat, és itt szépen és sokkal kényelmesebben meg tudnak élni. Na de hát ez azt jelenti, hogy bölcs a holland nyugdíjas, de a magyar nyugdíjas is meg tudna élni, hogyha tisztességes nyugdíja lenne. Tehát én szerintem, ami a legfontosabb, hogy szabjunk mindent újra. Képvisel ne azt, csak a felületet beszéljünk kezeljük. A jövő. Őről. Digitalizáció. No, valóban a héten szerdán a Friedrich Ebert Alapítvány és a Szakszervezetek Országos Szövetsége nőszervezetének rendezvényén jártam, és hát azt kell mondjam, hogy be kell lássam, hogy ha valami a digitalizációra igaz, akkor ezen a területen biztosan lehet tanulni a nőknek, és azt a fajta versenyhátrányt, amit a férfiakkal szemben elszenvedünk, itt tulajdonképpen be lehet hozni. Ami nagyon érdekes, hogy ma a nőknek időskorban csak a 20%-a használja az internetet, tehát nagyon fontos az, hogy el tudjuk hitetni a nőkkel azt, hogyha értenek egy kicsit a számítógéphez, és vannak nagyon pozitív tapasztalataim, mert amikor az én anyósom 80 éves lett, vettünk egy számítógépet, senki nem hitte el, hogy kinyitottuk a világot, nem csak azért, mert az unokái külföldön élnek és Skype-on tudnak kommunikálni, de az én édesanyám is, aki folyamatosan ellene volt a számítógépnek, ugye most persze időnként fölhív, hogy akkor ezt meg azt a problémát hogy lehet kezelni, de tulajdonképpen az, aki otthon van, és van lehetőség arra, hogy megfizesse az internetet. Mennyivel jobb arról beszélni, hogy édesanyja nem találja a megfelelő gombot, mintha azt mondaná, hogy unatkozom, így fáj van, a fejem, pontosan. Fáj az epén. De drága szerkesztő úr, a fő probléma nem ez, hanem az a probléma, hogy szélessávú internet ide vagy oda. Hogyha megnézzük a pici vidéki apró településeket, ahol nincsen gáz, a fűtést hogy oldják meg, ott nincsen internet. Tehát én azt gondolom, hogy a szélessávú internet bevezetése például ezt a fajta digitális szakadékot pontosan meg tudná növelni. A másik
másik, visszatérve még egy picit a holland nyugdíjasra, mert ezt azért nagyon szeretném elmondani. Tehát számomra nagyon fontos volt, miközben tegnap azért egész napot Egerben töltöttem, hogy azzal a tudattal vannak itt, hogy ők élni szeretnének. A magyar nyugdíjasban pedig nem érzem ezt az életérzést, és bármennyire furcsa, lehet, hogy azért kellene a hálapénz. Lehet, hogy a szocialista politikusok is hibásak? Biztos, hogy hibásak vagyunk, ez a hálapénz. Tehát mire gyűjt az idős ember? Arra, hogy legyen hálapénz, hogyha bemegy az orvoshoz, akkor meg tudja fizetni. Tehát mennyivel jobb lenne, hogyha lenne tisztességes nyugdíja, tisztességesen meg tudja vinni az ott a másik. Az én nagymamámnak akármennyire kevés volt a nyugdíja, mindig ott volt a zseppénz. És igazság szerint mi ennek mindig nagyon örültünk, ahelyett, hogy mi segítenénk a nagymamánkat. Most el szeretném mondani a tegnapi statisztika. 27%-a az itt élő nyugdíjasoknak semmilyen fajta segítséget nem kap a gyerekeiktől. Viszont a nyugdíjasok jelentős része még mindig próbál segíteni. De tehát ez a dolog fordított, és miért nem? És ez tegnap elhangzott a konferencián. Azért, mert a gyerekek már nem tudják segíteni a szülőket, nagyon-nagyon kevésbé. Tehát marad a szupernagyi, mert a szupernagyi mindenki túlél. És a szupernagyikra szükség van. Abszolút, imádom őket. Kedves nézőim, az elmúlt percekben dr. Gurmai Zita, az MSZP és az Európai Nőpárt elnöknője volt, női politikusa volt stúdiónk vendége, és bízunk benne, hogy visszatér, és bízunk benne, hogy továbbra is a vidéket járja, és a pozitívumokról és a holnapról beszél. Köszönöm, hogy itt járt. Köszönöm viszontlátásra, és ezzel tulajdonképpen mai Pirkadat és Pirkadat extra műsorunk véget ért. Egész nap figyeljenek minket, ne felejtsék el, péntek van, és pénteken van Pilpula Rabbival, ma különösen, hogy ünnep van, szokott műsoraink. Mindenkinek azt mondom, hogy Shabbat Shalom, és ne felejtsék el megnézni a 7 órás vendéget, az is nagyon érdekes lesz, és a nap 24 órában azért vagyunk, hogy önök soha ne legyenek egyedül, és objektív hírből, objektív forrásból objektív híreket kapjanak. További jó szórakozást, a viszontlátásra!